Isten csak rövid időre adja az életet. Őrültség haragra és gyűlöletre elpazarolni. A száraz levelek idővel lehullanak, és nem lehet a verandán üldögélve várni a szeretetet. Csókokba és álmokba kell öltözni, futni és minden sarkon keresni, mert a szeretet létezik. Sohasem téved. De gyakran nem látjuk meg. El kell fogadni, kitárni felé a szívünket. Meghalhatok, itt és most, és elmondhatom, mint Neruda, hogy éltem, mert nem pazaroltam el az életemet haszontalan krémekre, haszontalan ruhákra, haszontalan hiúságra. Kitárt karral futottam előre, készen arra, hogy befogadjak mindent. És megtaláltam a szeretetet, ahogy kitárt karokkal várt rám. Nem kellenek szárnyak a repüléshez, mert csak hinnünk kell a szívünkben lévő szárnyakban. Isten nevében megáldom egy gyűrűket, amelyeket átadnak egymásnak, mint a szerelem és a hűség jelképét. Tomás, húzd ezt a gyűrűt a feleséged Perla ujjára, és emlékezz, hogy ez a szereteted és hűséged jelképe. Perla, húzd ezt a gyűrűt a férjed Tomás ujjára, és emlékezz, hogy ez a szereteted és hűséged jelképe. Ezennel házastársaknak nyilvánítalak benneteket. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ámen. Élet örömünnep, amikor felfedezzük, hogy a szerelem jelképe a csók. És a szívünk elég tiszta ahhoz, hogy tovább álmodjunk. Élet örömünnep, amikor a szerelem rád néz, a szemeire, melyek olyanok, mint két kristályvízű tó. Víz, ami hívogat. Víz, ami eláraszt. Víz, ami befogad.